cégbírósági adatok szerint a részvénytársaság felügyelőbizottságának tagjai között van Békés Csaba jegyzője és a megye legnagyobb üzemanyag felhasználójának, a Körös Volán RT-nek korábbi vezetője is. Békés megyében az elmúlt időben 5 rendőr halt meg különös körülmények között. Egyikük Kuzma Mihály, a szervezett bűnözés elleni osztály vezetője, az olajügyekben nyomozott, és erről az ORFK-t is tájékoztatta. Ignác István, aki akkor az ORFK bűnügyi osztályát vezette, egy sajtótájékoztatón beismerte, hogy volt ilyen jelentés. Ebben az ügyben a Belügyminisztérium rendvédelmi szolgálata is folytatott vizsgálatot, nagy valószínűséggel a Belügyminisztérium rendvédelmi szolgálatához juttatott el ilyen jellegű információkat. 1998. február 27-e. Kuzma Mihály rendőralezredest, a Békés megyei rendőrkapitányság szervezett bűnözés elleni osztályának vezetőjét irodájában holtan találták. A hivatalos álláspont szerint öngyilkosság történt. Családja a búcsúlevélre hivatkozva úgy vélte, a rendőrségen belüli korrupció miatt vetett véget életének, a békési rendőrvezetők szerint magánéleti problémák vezettek tettéhez. Békés megye első különös halállal halt rendőre egy járőr, Szabó András törzsőrmester volt. A hivatalos változat szerint szolgálati autójának vezetői ülésében fejbe lőtte magát. A törzsőrmester haláláról a családját csak másnap hajnalban értesítették. Azt mondták nekik, hogy fiúk Békés Csabán a Szerdahelyi úton szolgálat közben lett öngyilkos. A rendőrök másnap ezt az állításukat letagadták. Az újabb változat szerint a rendőrség belső udvarán húzta meg a ravaszt. A család állítása és a rendőri jelentések alapján kiderült, hogy a szolgálatban lévő fiatalember 8 órán keresztül senkinek sem hiányzott, és az egyébként forgalmas rendőri udvaron senkinek sem tűnt fel, hogy egy autó órák óta nyitott ajtóval áll, és a benne ülő ember mozdulatlan. Őtet meg elveszítettünk, mert nagyon sokat tudott, mert tudott az egész olajügyről. A halotti és a boncolási jegyzőkönyvet éveken át legalább tucatszor kérték Szabóék a rendőrségtől reménytelenül, egészen mostanáig. Ugyanis a Békés megyei rendőrfőkapitányság 3 év után ezen a héten postázta nekik a dokumentumokat egy feltétellel. Egy feltétellel újságírónak nem lehet elolvasni. Szabó András szülei többször próbálták újra vizsgáltatni fiúk halálát, de mindig elutasították őket, mondván, hogy a vizsgálatot végzők körültekintően jártak el. Azonban a helyszíni szemle sem mondható egyértelműnek. Idézem. Feltehetően öngyilkossági szándékkal, a szolgálati fegyverével a gépkocsi vezető ülésében lőtte fejbe magát. A bal első ajtó a szemle idején körülbelül 80 fokos szögben ki van tárva. A jobb első ülésen kissé előredőlve, de még ülő testhelyzetben látható Szabó András. Amennyiben a jobb ülésen lett öngyilkos, akkor kiült a vezetői ülésben. Ha pedig a vezetői ülésben húzta meg a ravaszt, akkor viszont hogyan került át a másik oldalra? Ám ezeket a részleteket senki sem vizsgálta meg. Tavaly augusztus elején Kovács László gyulai századost Szabadkáról hazajövet elütötték, mondják a jelentések. A százados Szabadkán több rendőrtársával tartott előadást, majd minden indok nélkül több mint 100 kilométeres távolságból gyalog elindult haza. Másnap találtak rá a magyar határtól 2 kilométerre. Egy Németországban dolgozó vendégmunkás később jelentkezett, hogy ő ütötte el a férfit, ám annak a gyanúja is felmerült, hogy akkor, amikor az autó áthajtott a férfin, Kovács László már halott volt. Egyébként Kovács is olajügyekben nyomozott. Szobek János törzsőrmester, a Békés megyei rendőrfőkapitányság futára 1998. szeptember 12-én önkezével vetett véget életének, ám ő a gyógyszertúladagolást választotta. Szobek János a Kuzma jelentéseket szállította az Országos Rendőrfőkapitányságra és a Központi Bűnüldözési Igazgatóságra. Kuzma Mihály halála után valami, máig megmagyarázhatatlan oknál fogva ő is a halált választotta. Idén május 20-án Dénes Gábor őrnagy, a rendvédelmi szervek védelmi szolgálatának Békés megyei tisztje lett öngyilkos. Lakása alsó épületében felakasztotta magát. Felesége találta meg. Kuzma Mihály halála után 1 hónappal Dénes Gábor teljesen összeroppant. Több mint 1 évig állandóan pszichiáter kezelte. Ez év májusában állt újra munkába. Ahogyan felesége mondta, Dénes Gábor rengeteget dolgozott olajügyekben. 1995 óta pedig a rendőri visszásságok után nyomozott, bár a munkájáról otthon szinte semmit sem beszélt.
A különös halálesetek idején Békés megye rendőrkapitánya Gál László volt. Ő ma Pintér Sándor javaslatára a belügyminisztériumnak azt a főosztályát vezeti, amely a korrupciós ügyek vizsgálatát is végzi. És még valami. Kuzma Mihály irodájának falán volt egy idézet, amely Fouché-tól, Napóleon rendőrminiszterétől származik. Az idézet így szól: legyőzheted a fél világot, megölhetsz királyt és császárt, elpusztíthat birodalmakat, hitet, nyelvet, hagyományokat, de nem győzheted le a titkos szolgálatokat. Azok elpusztíthatatlanok. Kuzma Mihály halála előtt ezt az idézetet levette a falról és összetépte. Egyes számítások szerint 10 000 milliárd forint, vagyis Magyarország éves költségvetésének majdnem a 3-szorosa az a pénz, amivel a kétes olajüzletek során a magyar államot megkárosították. Az, hogy sok-sok ezer tonna hamisított olaj szabadon foroghatott az országban, és lelt végül gazdára úgy, hogy mozgását semmi sem akadályozta, csak is korrupt tisztviselők, rendőrök, vámosok, hivatalnokok, politikusok bevonásával és anyagi érdekeltségével magyarázható. 1999 ősze óta, több mint fél év alatt nagyon sok minden történt. Megalakult például egy parlamenti bizottság, sok politikus neve elhangzott, újabb bűnözők nem kerültek börtönbe, de az is lehet, hogy eljön még az ideje. Bizonyos személyek érintve voltak ezekben a kérdésekben. És a felszólalásommal, a nyilvánosságra lépésemmel azért azt akartam elérni, hogy végre történjen már valami érdemleges vizsgálat, és csak egy körültekintő, teljes körű vizsgálattal lehet ezt az egész kérdést rendbe tenni. Mely személyek? Képviselő úr, mely személyek? Itt végig folyamatosan ebben az ügyekben a vám- és pénzügyőrség, a ügyészség, a bíróság, a teljes körű bűnözési szervek hozzáállása ezekben a kérdésekben olyan, hogy mind kifogásolható. Hadd válaszoljon a tábornok úr, mert én látom, ön nem, hogy nagyon szeretne. A vám- és pénzügyőrség 1992. júliusától 859 úgynevezett olajos ügyben folytatott nyomozást. Ebben 67,3 milliárd forint értékű elkövetési értéket terítettünk fel. Ezekből az ügyekből bírósági ítélet született 24 ügyben. Hadd mondjam, a múlt héten egy 5,5 milliárdos ügyben 3,5 évet szabott ki a bíróság, most már jogerősen. Ügyészi vádirat készült 108 esetben. Tábornok úr, az önvéleménye szerint, amit önök felderítettek, az hány százaléka lehet? Tudom, ne dobja vissza a kérdést, én is tudom, hogy milyen kérdés, de próbálja meg válaszolni. Hány százaléka lehet a valódi ügyeknek? Ez a bűncselekmény kategória nyilván megfelelő mértékű látenciával persze, elhangzott itt egy 10 000 milliárdos adat, vagy szám. Ez fiktív? Én azt gondolom, hogy a 10 000 milliárdot, aki közzétette, annak vállalni kellene a nevét is. 5 000 milliárd? Ezt most ön mondja, akkor ez az ön forrása. Nem tudom elfogadni ezt sem. De nem tudja? Nem tudom. Mennyi lehet? Fogalmam nincs. Mi az általunk feltárt, a mi látókörünkbe került olajügyekről tudunk számot adni, az előbb megtette. De tábornok úr, itt 1000 számra kellett kamionoknak, szerelvényeknek ide-oda menni az országban, így van? Éveken át? Ez így van, de az olajügyek azért nem csak olajszőkítésből álltak, hanem halasztott vámfizetési kedvezményes trükkből, később az extra könnyű fűtő. De nem tűnt föl, nem önnek, nem az ön dolga volt még akkor, nem tűnt föl annak, akinek dolga volt, hogy ezek a szerelvények jönnek-mennek az országban, éveken át jönnek-mennek. Most is jönnek-mennek a szerelvények, természetesen, de közben a jogszabályok olyan módosítására került sor, hál' Istennek, hogy mi korábban az importért a vám- és pénzügyőrség felett, és az kőolajszármazékok adójáért pedig az adóhivatal, esetleges rossz minőségű termékforgalomhozatal esetén a rendőrség vagy a fogyasztóvédelem volt jogosult eljárni. Most, ha úgy tetszik, a jövedéki adótörvény 98-tól egy kézbe adta. Valamennyi kőolajszármazék a jövedéki adótörvény hatály alá került, és megszűntek azok az adómentes lehetőségek, amikkel korábban ragyogon vissza lehetett élni. Igen, ezt tudjuk. Tábornok úr, mikor fogjuk megtudni, hogy körülbelül mennyi pénzt cserélt itt gazdát illegálisan? Hány szerelvény, hány vagon, hány kamion jött-ment az országban? Én azt gondolom, akik hatóságként ezekkel az ügyekkel foglalkoztak, és az ország előtt, közvélemény előtt elmondják,
valószínűleg ki tudnánk számolni mi is. Ehhez kell a rendőrség segítség, és hiszen számos olajos ügyben a rendőrség folytatott nyomozást. Tábornok úr, megteszi, hogy kiszámolja? Ami tőlem telik, mindent megteszek. Mikorra a körülbelül? közvélemény tájékoztatás érdekében. Én azt gondolom, hogy a néhány héten belül ezt meg lehet keresni fogjuk, jó? Köszönöm szépen. Van válasz, egészen friss válasz, 902 büntetőügyről tudnak most, az elkövetési érték pedig, ez ugye szakkifejezés 93 milliárd, nyilván ennél sokkal, de sokkal több pénzről van szó, és már nagyon várjuk azt a 903. büntetőügyet, ahol ismert emberek is ülnek majd esetleg a vádlottak padján. Néhány hónappal vagy egy-két évvel ezelőtt bátornak tűnt az a mondat, amikor azt állítottuk, hogy mindez nem lett volna lehetséges, magyar politikusok, magyar határőrök, magyar vámosok tudta nélkül. Most már nyilvánvaló, hogy mindez nem lett volna lehetséges a világ több vezető politikusának vagy titkosszolgálati szakemberének tudta nélkül. Ne felejtsék el, hogy tőlünk délre az elmúlt 10 évben többször is háború volt és bolykott Szerbia ellen. Ugye emlékeznek a Fusé idézetre. Viszontlátásra!